Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit, az én nevem Tamás Zsolt. A Xiaomi Electric Scooter 6 széria összesen 5 tagból áll jelenleg. A Lite, a sima 6-os, ami mellettem is található, a Pro, a Max, illetve az Ultra. És mi sem bizonyítja jobban a Xiaomi rollereknek a fejlődését, mint ez a 6-os típus, ami hiába képviseli a belépő szintet a márka kínálatából, mégis 12 szoros kerekekkel vértezték föl, dupla lengéscsillapítást kapott, a Xiaomi Home applikáción keresztül akár le is zárolhatjuk, nem utolsó sorban pedig akár 45 km-es ígért hatótávot is felvonultat. Viszont mindenképpen figyeljünk arra, hogy ez is egy több mint 25 kg-os roller, tehát egyrészt kötelező biztosítást kell rá kötni, másrészt a robusztus külseje miatt hát azért elég nagy komoly károkat tudunk tenni, akár autókban, akár embertársainkban, vagy magunkban. Szóval mindenképpen viseljünk megfelelő védőruházatot, hiába csak 25 km/h tud menni ez a roller maximum, akár protektoros kabátot. A Xiaomi-nak is van egyébként megfelelő védelmet nyújtó sisakja, és akár kesztyűt, térvédőt is vegyünk föl magunkra. Szóval, mivel ez a roller is egy tök jó döntés, főleg 150 000 forintért, így úgy gondoltam, érdemes egy videóban bemutatni, hogy mit is tud a Xiaomi Electric Scooter 6. Több fontos és érdekes specifikációról is szót kell ejteni a Xiaomi Electric Scooter 6 esetén. Az egyik, és talán az elsődleges, hogy IPX5 védettséggel rendelkezik a roller, az akkumulátornál pedig IPX6 védelmet kapott, tehát azért egészen jól bírja a nedves környezetet is, persze azért egy szigetelés sosem árt egy rollernek. A teherbírása 120 kg, a dinamikus kicktail design pedig segít abban, hogy ergonomikusabb legyen a súlypontkezelés, akár gyorsításkor, akár fékezéskor. És azért ez egy több mint 25 kg-os roller, ami azt is vonja maga után, hogy kötelező biztosítást kell rá kötni. Nem sokkal lépi túl, de sajnos túllépi. Valószínűleg jogosítvány majd nem kell ettől függetlenül a teljesítménye miatt rá, de biztosítás igen, ez lakóhelytől függően azért ilyen 6-10 000 forintot jelent évente, de ahogy szoktam mondani, ez még mindig kisebb költség, mint hogyha ennek hiányáért megbüntetne a rendőr. Autóipari minősítésű, nagy szilárdságú ilyen acélvázból épül föl, egész robusztus, főleg a 12 szoros kerekének köszönhetően, fölül pedig van egy 2,5 wattos nagy fényerejű lámpa, ami akár 15 méterre is képes elvilágítani. Alapvetően a kormánynak a szélessége szerintem tök jó, és jó fogást is biztosít, a csuklónkat nem támasztja alá itt a markolatnak semmilyen része, viszont maga a markolat textúrázott, ennek köszönhetően nem csúszkál rajta a tenyerünk. Van egy csengőnk is, illetve csak a bal kezünknél kapunk fékkart, és a bal kezünknél lehet az irányjelzőt is kapcsolni, ami nappal kevésbé látszik, éjszaka sokkal jobban. Egy pici kijelzőnk is van, ami megfigyelhetjük a sebességünket, az üzemmódot, illetve néhány ilyen ledes pálcika formájában a töltöttséget, de ezt applikáción keresztül stabilabban lehet ellenőrizni. Van egy bekapcsoló gomb, aminek a rövid megnyomásával a lámpát lehet egyébként bekapcsolni, és van még egy gázkarunk is, egy jobboldali markolatunk, és ez sajnos nem egy akasztó, hanem ezzel lehet igazából az összecsukási mechanikát stabilizálni, ahogy itt a vágóképen is látható. Van egy ilyen biztosító, gyors zár, aminek a kioldásával lehet a kormányrudat hátra billenteni. Dupla villás első teleszkópunk van, ahogy mondtam, 12 szoros kerékkel. Maga a talpazat vagy a trepni az elég hosszú, a kicktail design miatt hátulra föl tudjuk rakni a lábunkat. Hát azért keskeny, de még így is aránylag jól lehet rajta állni, de nem azt mondom, hogy ez a legkényelmesebb roller, amit valaha vezettem. Ügyes döntés volt a mérnököktől, hogy a taposót ilyen gumírozott, recézett felülettel látták el, így nem csúszkál rajta a lábunk. Az viszont kevésbé volt egy optimális kialakítás, hogy ide bal oldalra került a töltőcsatlakozó, de legalább egy ilyen ajtócska gumifedél védi, ami hát nyilván segít abban, hogy a nedvesség ne jusson be, de ügyeljünk rá, hogy nehogy töltés után esetleg úgy hagyjuk, mert akkor esőben nagy galibát okozhat. És akkor itt hátul is van még egy rugóstagos felfüggesztésünk, és egy elég nagy fényerejű lámpánk. Szóval nagyjából ezt lehet tudni ennek a rollernek a külsejéről. Szerintem egészen jól néz ki. Függetlenül attól, hogy ez egy viszonylag olcsónak számító roller, legalábbis a rollerek kategóriájában,
Csomó dologban azért rengeteg erényt vonultat föl. Rögtön kezdeném a 12 colos gumikkal, hát még ennél drágábban is általában ilyen 11 vagy éppen 10 colos abroncsokat kapunk, már pedig egy 10-eshez képest a 12-es 40%-kal nagyobb tapadási felületet biztosít, vagyis sokkal stabilabb a közlekedés, ráadásul, mivel egy nagyobb kialakítású kerékről van szó, a patka megmászási vagy a felugrási képessége is jóval szuperebb, vagyis akár egy fekvőrendőrön, egy sebességcsökkentő küszöbön hajtunk át, akár tényleg fel kell ugratni egy patkára, egy ilyen rollerre sokkal könnyebb. A másik pedig a lengéscsillapítás, ami azért sokat segíthet sajnos a magyarországi rossz minőségi utakon való közlekedésben. Ráadásul elő a dupla villás teleszkópos a felfüggesztés, hátul pedig rugós tagos. Egy kicsit kemény, de valamennyire lehet rajta állítani, szóval így is azért szuper, hogy nem az összes rezonanciáját fogjuk megérezni az aszfaltnak, hanem tényleg egész kényelmes gurulást tesz lehetővé. Ahol némi kompromisszumra van szükség, az a fékrendszer, mert EABS, illetve motorfék, vagyis DOF-fék lassítja egyébként ezt a rollert, hátul van a DOF-fék, elől pedig az EABS, és ez egy olyan roller, aminél csak egy fékkarunk van, meg lehet állni vele, a 25 km/h már elegendő, de hogyha lejtőn lefele gurulunk, és esetleg ezt a sebességet túllépjük, ott már azért eléggé előrelátóan kell közlekednünk ahhoz, hogy a fék teljesítmény is jó legyen, vagy elegendő legyen. Így vagy úgy azért nyilván valahol határokat kellett szabni, hogyha már ennyibe kerül ez a roller, de így is jó a felszereltsége. A másik pedig, hogy ez egy 800 wattos teljesítményű roller, hogy már említettem, 25 km/h végsebességgel, de egyébként különböző üzemmódok is vannak, van ilyen sétálós, normál, illetve a maximális sportmód. Előbbi esetben 5-tel vagy 6-tal körülbelül akkor 10-15 km/h lehet menni átlagosan, és a maximális pedig ez a 25, tehát meg lehet választani az útviszonyoknak, vagy éppen a környezetnek függvényében, hogy mennyivel haladunk. Szóval ez azért nem egy olyan roller, amiben a hatalmas emelkedőket megmásszuk, már egy ilyen kisebb emelkedőn is azért érződik, hogy visszacsökken a sebesség, de síkterepen teljesen jó társunk lehet a mindennapokban. Ahogy mondtam, az indítási sebesség az 3-4 vagy akár 5 km/h között állítható, és sportmódban már rongyolok 22-23-mal. Alapvetően azért a gyorsulás dinamikája nem betegszik egy komolyabb teljesítményű rollerrel, de ez nem egy komolyabb teljesítményű roller, szóval nem is várható el ez tőle. Véget is ér a pihenővezet, szóval innentől kezdve jövünk a kereszteződéshez, és pont azért mondom, hogy mindenképpen érdemes lenne megtanítani mindenkit egy alapszintű keresztoktatásra, hogy azért ismerje a táblákat, mert talán ennek azért több értelme lenne, mint néhány tantárgynak, vagy legalábbis néhány tantárgy néhány óráját lehetne helyettesíteni ezzel. Mert nem kizárt, hogy bizonyos teljesítményű rollerek majd a közúton közlekedhetnek majd, lehet, hogy jogosítvány is kell majd néhányra, szóval azért érdemes tisztában lenni a Cresszel. 25-tel tudok menni maximum, ebből a 800 wattos motorból ennyi sajtolható ki, és az Európai Uniós szabályoknak megfelelően ez a maximális sebesség, ami átlagos közlekedéssel és tényleg A-ból B-be eljutás az abszolút elegendő. Azért most egy kisebb fajta lejtőn jövök lefele, és már jelez is a roller nekem, hogy sebesség túllépés történt, vagyis mint az új korszerű autóknál, itt is bizony van egy sebesség túllépésre figyelmeztetés, hogy tartósan többen megyünk, mint 25, ez egy vicces szituáció, de van ilyen. Szóval lefele azért nyilván a fékrendszer mutatja azt, hogy hol kell kompromisszumokat kötni akkor, hogyha egy ilyen rollerrel közlekedünk, mert a mechanikus fékrendszer, vagy mondjuk egy hidraulikus fék nyilván ennél sokkal komolyabb fékteljesítményt ígérne, de függetlenül ettől azért ezzel is meg lehet állni, csak egy fokkal azért előre látóbban kell vezetni, hiszen azért a fékút az nagyobb az EABS-szel, illetve a DOF-fékkel, de nyilván nem lehetetlen a megállás. A vezethetősége egyébként egész jó, aránylag széles a kormány, nem egy Finzo S11, de összességében szuper. Engem egy kicsit zavar, hogy csak a bal oldalon van fékkarunk, a Max Ultra modellek esetén, ha jól emlékszem, akkor már mind a két kezünkkel behúzhatjuk a féket, a gázkar viszont ergonomikus helyen van, és a dupla teleszkópos megoldásnak köszönhetően semmi szitálás nem érezhető, még hogyha kihasználjuk a maximális sebességet, akkor sem. Szóval jól lehet manőverezni, és a 12 incses kerekek nyújtják az igazi stabilitást, úgy, ahogy említettem, 40%-kal nagyobb tapadási felületük van, mint egy 10 colos keréknek, és hogyha föl kell ugratni akár csak egy ilyen kisebb patkára,
vagy akár le kell jönni róla, átmenni egy másik ilyen patkára, akkor sem okoz gondot, és pláne ezek az út egyenetlenségek, esetleg járdán, ahol érdemes vissza is lassítani, hogy ne a legnagyobb sebességgel közlekedjünk, főleg akkor, hogyha esetleg valamilyen kapubejáróból kijöhetnek az ott lakók, vagy akár egy autó is. Szóval még ezek a törzsedett aszfalt részek sem jelentenek veszélyt egy ilyen rollerrel való közlekedésben, és pont ez az, amiben talán a legerősebb ez a Scooter 6, mert legalább van annyi esélyünk, hogy ilyen rosszabb minőségű környezetben is stabil gurulást garantáljunk magunknak, és akkor már egy minimális emelkedőn is az a helyzet, hogy érződik, hogy tompul a gyorsulásnak a dinamikája, de még azért ilyenkor is el tudom érni a 25 km/h, és akkor jön egy ilyen sebességcsökkentő küszöb, ahogy a Waze nevezi, ezen is lazán átrongyolok, mivel dupla lengéscsillapításunk van, első teleszkópos és hátsó rugós-tagos felfüggesztéssel. Nem mondom, hogy puhára lett hangolva, talán egy fokkal keményebb is, mint az elvárt, akár egy Kukirin G2, akár egy Finzo S11 ennél puhább, de így is azért tud segíteni abban, hogy ezek a rosszabb minőségű részek, vagy akár egy ilyen fekvő rendőr ne okozzon nagyon kellemetlen másodperceket. 360 Wh az akkumulátor, amiből a gyártó szerint 75 kg-os testsúllyal, sík terepen, meg mondjuk teszem azt, és pont egy zsákutcába kanyarodok be, szóval már is mutatok egy gyors fordulást, hogy mégis hogy működik, meg hogy lehetséges. És kis súlyterhelés változatással meg lehet tenni, és egy robogós majd mindjárt meg is elő. Szóval a lényeg, hogy ha 75 kg-ot nyomunk, és síkterepen közlekedünk, állítólag akár 45 kilométert is meg tudunk tenni egy feltöltéssel. Hát ez nyilván azért inkább laboratóriumi körülmény, pláne mostanság, amikor ennyire meleg van, és hát rám rohad minden ilyen protektoros ruha, de ez egyáltalán nem szabad, hogy egyébként, és közben le is kell szállni a rollerről, hiába a bicikli út, ugye a biztonságos az átkelés, erre is felhívnám a figyelmet. Szóval ez azért ne állítson meg senkit abban, hogy viseljen ilyen védőfelszerelést, mert azért kell. Tehát a reális az inkább ez a 20 és 30 km közötti hatótáv. Nem a 20-szal kell számolni, inkább a 30-szal, de azért nyilván ez változhat időjárás, vagy akár testtömeg, és esetleg domborzati viszonyoknak a függvényében. Ez mindig olyan nehézkes, hogy most hány kilométert mondjak én, de én azt mondom, hogy nekem ilyen 25 km jött ki, ami szerintem teljesen jó, és egy ilyen szintű, ilyen árkategóriájú rollernél azért abszolút megfelelőnek mondható. Tehát így egy jó vezethetőség, nagy kerekek, komfortos lengéscsillapítás és kompromisszumos, de nem mondhatom azt, hogy nem elegendő fék az, ami jellemzi ezt a rollert, méghozzá egészen versenyképes áron. De hogy ez mit jelent pontosan, azt el is mondom nektek. Jöjjenek a piszkos anyagiak, mert azért ez is egy olyan termék, amiért 150 000 forintot kell kicsengetni, de manapság egy elektromos rollerért ez már nem olyan nagyon magas összeg, hiszen 2-3 vagy akár több 100 000 forintos kétkerekűeket is találunk a piacon. Ráadásul majd elfelejtettem mondani, hogy 2026. augusztus 31-ig a Tamzsó Summer kuponkóddal még 12%-kal olcsóbb ez a roller is, illetve minden AIoT termék a mi.com/hu-ról vásárolva, szóval így mindössze 132 000 forintba fog kerülni ez a roller, ami lényegében bomba ajánlat. Nagyon jó döntés lehet azoknak, akik stabil közlekedésre vágynak, nagy kerekekre, hogy azért a patkára is fel tudjanak ugratni könnyedén. A lengéscsillapítás segít abban, hogy azért a rosszabb minőségű utakon is lehessen vele közlekedni. A hatótáv pedig szerintem kategória átlagon felüli, és elegendő ahhoz, hogy A-ból B-be, iskolába, boltba, munkahelyre eljussunk, ott pedig aztán töltsük. Milyen konkurensekkel kell szembenézni ennek a rollernek? Hát ott van a Navi GT3 Max például, vagy éppen a Segway Ninebot Kickscooter E3 Pro. Ha pedig a külföldi rendeléseket nézzük, akkor olcsóbb és még nagyobb tudású, de hát ki tudja, hogy milyen minőséget képvisel, egyenőre jó eredményeket produkált a Finzo S11 is, az Awesome K20 is ezek közé tartozik, meg hát a Kukirin G2 az egyik legnépszerűbb külföldi modell, tehát azért vannak ellenfelei, de hogyha valaki hazai garanciával szeretne azért mégiscsak egy jó összeszerelési minőséggel rendelkező rollert, akkor ennyi pénzért azért a Scooter Electric 6 az egy tényleg jó választás, följebb lépve pedig ott van a Pro, a Max, vagy hát jóval drágábban az Ultra is, de hát ott már azért belép a képbe számos más modell is. Na mit gondoltok?
mennyibe kellene kerüljenek a rollerek, mennyi pénzt költötök rá, mi a legfontosabb egy rollernél, és milyen szabályok kell lennének rá. Írjatok meg kommentben, én pedig köszönöm szépen a figyelmet, kövessetek a különböző közösségi oldalakon, és ne felejtsétek el nyomni egy lájkot sem az algoritmus miatt. Szép napot, sziasztok!